Akivel kezdjük a mai reggelt, egy ifjú hölgy, aki katonai helikopterekkel foglalkozik, majd rögtön megtudjuk, hogy miért Demeter Márta, az MSZP elnökségi tagja. Köszönöm, hogy eljött, jó reggelt kívánok. Én is köszönöm, jó reggelt kívánok. Szóval hogy kerül egy fiatal lány valamilyen módon is kapcsolatban honvédségi helikopterekkel? Hogy erről tartson sajtótájékoztatót? Ez az érdeklődési köröm már eléggé régóta. Jó pár évig sportlövő voltam a Honvéd Sportegyesületnél. Innen indult ez az érdeklődés, és az a megtiszteltetésért, hogy az országos elnökségben ezt a témát képviselhetem. Jó pár évig sportlövő voltam a Honvéd Sportegyesületnél. Innen indult ez az érdeklődés, és az a megtiszteltetésért, hogy az országos elnökségben ezt a témát képviselhetem.